And my Hungarian's pretty good. Elég jól tudok magyarul, ahogy látjátok. Actually, Pastor did that for me. De a pásztorotok is segített. All right, get this ready here. All right. Nice to be here tonight. Jó, hogy itt lehetünk ma este. And your pastor invited us back in November to come for a family conference. És pásztorotok novemberben meghívott bennünket, hogy jöjjünk el a családi konferenciára. And we've been praying about it ever since and preparing to come for this night. Azóta imádkozunk ezért, és készülök rá a mai estére és a következőkre. And preach a family conference. Hogy a családi konferencián prédikálhassak. And I'm thankful for this opportunity. És hálás vagyok ezért a lehetőségért. I'd like to introduce myself. I'm a stranger for many of you and don't know my background. Szeretnék egy kicsit bemutatkozni, hiszen a legtöbben nem ismeritek a hátteremet. First of all, my family and I were missionaries in the Czech Republic. Tehát családommal misszionáriusok vagyunk Csehországban. We're on the east side, in the area called Moravia. És Morvaországban, ami a keleti oldal az országnak. And so we went there in the year 2000, so we're almost been there 19 years. 2000-ben költöztünk oda, tehát már 19 éve vagyunk ott. And we work with the Czech people as well as university students. És ott a csehekkel és más országokból érkezett egyetemi hallgatókkal is foglalkozunk. When people ask me where I come from, it usually takes me a long time to explain. Mikor megkérdezik, hogy honnan származom, nem tudok egyszerű választ adni erre a kérdésre. I was born in the United States. Hiszen az Egyesült Államokban születtem. In the country of Texas. Texas országában vagy államában. And but my dad was called to be a missionary in Canada. De apukámat elhívta az úr, hogy Kanadában legyen misszionárius. So as a young boy we moved to Canada. Kisfiúként tehát, amikor gyermek voltam, elköltöztünk Kanadába. We went just like big city Canada, we moved to 400 kilometers north of the Arctic Circle. És nem csupán egy kanadai nagyvárosba költöztünk, hanem 400 kilométerről még az északi sarkkörtől is északabbra, egész már a sarkvidékre. And we worked with the Indians and Eskimos. És ott az indiánokkal és eszkimókkal az ő körükben dolgoztunk. So there I lived for many years up in the far north. Tehát sok évig éltem messze északon. People ask me about the weather here, about being cold. És akkor mondogatják itt nekem az emberek, hogy itt hideg van, itt nincs hideg. The winter there would be 40 below zero was our average. Ott a télen -40 fok volt az átlag. And we found it as cold as 70 below zero. És volt olyan, hogy -70 fok is volt. So this is Hawaii. Tehát ez ahhoz képest Hawaii. And so I went there and I lived more years in Canada than I did the United States. És több évig éltem Kanadában, mint az Egyesült Államokban. The Lord saved me in the States when I was a 15-year-old boy. Amikor 15 éves voltam, akkor mentett meg az Úr. And then a year later God called me to preach at the age of 16. Egy évvel később, 16 éves koromban elhívott az Úr, hogy legyek prédikátor. But it wasn't until I was 27 that I realized that what God wanted me to do as far as in the ministry, being a missionary. 27 éves voltam, amikor megmutatta a misszió területemet. And so for 4 years after high school, I joined the U.S. military. És középiskola után 4 évig az Egyesült Államok hadseregéhez csatlakoztam. And while I was stationed there, I was stationed in the country of Japan and Korea. És amíg Japánban és Koreában állomásoztunk. And Saudi Arabia for 8 months. És 8 hónapig Szaúd-Arábiában. I was in the first Persian Gulf War in 1990. És részt vettem a 1990-ben az első öbölháborúban. And during that time came close to losing my life one time. És egyszer az életem is kockán forgott. And when you have missiles flying over your head, you start making sure your house is in order. És amikor az ember feje felett rakéták zúgnak el, akkor az életét is áttekinti. And so after that I got out of during this time the Lord after I got out of the military God put me in the Bible school. És amiután végeztem a hadseregben tett szolgálatommal, akkor Biblia főiskolára jelentkeztem. And started preparing for the ministry. És készültem a szolgálatra. Many of those years I worked under my dad's ministry, which some of you know my dad. És sok évig szolgáltam édesapám gyülekezetében, akit többen is ismertek. I was actually sent out on my dad's church to come to the Czech Republic. Az a gyülekezet küldött ki engem, hogy Csehországba menjek. Yeah, so we're
pleased to be with you tonight and really looking forward to this conference. Tehát köszönjük, hogy itt lehetünk ma este, és nagyon vártuk már ezt a konferenciát. And amen, we're looking for great things. És nagyszerű dolgokat várunk. But we went to, when it's interesting, my history, a lot of people don't, as far as being in Canada, is not like growing up in the United States. És sokan nem tudják, de Kanada egyáltalán nem olyan, mint az Egyesült Államokban, tehát hogyha ott nőttem volna föl. And growing up amongst Indian and Eskimos opposed to Americans. És hogyha az ember indiának és eszkimók között él, az teljesen más, mint hogyha az Egyesült Államokban. I mean, we eat wild meat, we eat caribou and moose and all kinds of big animals. Tehát találkoztunk mindenféle jávorszarvassal, medvével, egyéb ilyen északi sarkkörön élő állatokkal. And so it did a lot in preparing me really for what God had in the future. I was used to things being really different. Tehát én már hozzá voltam szokva, hogy a dolgok mindig változnak, és ezzel felkészített Isten a szolgálatra. And so I'm looking forward to tonight and this week of being together. Úgyhogy már nagyon vártam ezt a hetet, hogy itt együtt lehessünk. And it's my prayer that we grow close. Amen, we're brethren. És azért imádkozom, hogy mi, mint testvérek, még közelebb kerüljünk egymáshoz is a hét során. Amen. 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 All right.